Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett személyetekkel. Mi van most vele? Min gondolkodik? Gondol-e rátok? Hogyan gondol rátok? Mit érez irántatok? És mire lehet tőle számítani veletek kapcsolatosan? Akkor kezdjünk is hozzá. Tehát a kérdés az, hogy mi van jelenleg a szeretett személlyel? Mi van vele most? Erre kérünk szépen. Hát ő vele jelenleg nem rózsás a helyzete, az biztos. Olyan körülmények között van, ahol úgy érzi, hogy a körülményei nagyon negatív hatással vannak rá. Amennyiben kapcsolatban van, akkor az a kapcsolat is éppen, hogy kapcsolatnak nevezi, éppen, hogy megfelel valamilyen szinten az elvárásainak, de ez a szükséges és elégséges kategória, nem az, amitől ő jól érzi magát, nem az a jelenlegi szituációja, ahol ő örül, sokkal inkább úgy érzi, hogy ez egy ilyen kényszer helyzet, amiben ő van, viszont úgy látszik, hogy ő azért reménykedik valamiben, valószínűleg abban, hogy ez csak egy átmeneti, illetve hogy ettől tartogat számára az élet még jobbat is. Na de megkérdezzük, hogy mi ez a remény. Tehát miben reménykedik ez a szeretett személy? Mi az a reményről? Mit tudhatunk meg bővebben? Miben reménykedik ő most? Miben reménykedik? Hát úgy tűnik, hogy jelenleg ő most nagyon mély depresszióban van, nagyon maga alatt van, és ez már egy jó ideje fennállhat nála, ez az állapot. Hát feltételezem, ez az egész szituáció, és abban reménykedik, hogy hamarosan vége szakad, mert úgy tűnik, hogy ő már a ereje fogytán van, tehát hogy a lelki ereje az, és lehetséges, hogy igazából mondhatjuk úgy is, hogy a józan esze is kezdi felmondani a szolgálatot, mert hogy az látszik, hogy nagyon-nagyon rossznak éli meg a körülményeit minden szempontból. Mit tudhatunk meg itt a veszteséggel kapcsolatosan? Hogy mit élő meg így veszteségként? Mi az, amit ő így? És a házasságra is kérnék szépen. Hát a veszteségél ott a munkájával kapcsolatosan vannak gondjai. Úgy tűnik nekem, hogy azon a területen sem jól mennek a dolgai az életben, sőt, kifejezetten rosszul mennek a dolgai. És a házasságra is rákértem, hogy mi az, ami őt itt zavarja ezzel kapcsolatosan. És ott is úgy látszik, hogy lennének neki vágyai, lehet, hogy azzal a kapcsolattal, amiben van, vagy az, amire ő gondol,
hogy ott lennének neki vágyai, és nagyon bízna abban, hogy a szerencse mellé áll, de jelenleg nem így tűnik. Szóval úgy látom, hogy nem véletlenül van ő most ilyen depresszív állapotban, mert sem érzelmileg, sem az anyagi élete területén nem túl rózsás a helyzete, sőt kifejezetten rossznak éli meg ő. Még az ellenségre is kérnék, hogy ő mit érzékel itt akadályozó, gátló tényezőként, mi az, amit ő úgy érez. Hát én itt most ebből azt érzem, hogy van neki egy függősége, régóta meglévő függősége, amit nem tud lezárni. Ez az akadályozó és gátló tényező, ami őt most, hát minden területen úgy tűnik, hogy minden területen őt nagyon akadályozza, és lehet, hogy, és mint ahogy az előbb mondtam, hogy ő ilyen nagyon mély depresszív állapotban van, lehet, hogy pont ezért, hogy az élete ő úgy érzékeli, hogy egy csődtömeg. Egy teljes, totális csődnek éli meg, és ebből szeretne végre már egy elmozdulást. Hát ezek alapján, amit itt látok, ez alapján mondjuk nem csodálkozom, hogyha ezt ő így éli meg, mert ez nagyon, nagyon szörnyű, ahogyan ő látja. Nem feltétlenül így van, de ő így éli meg, és ez az ő jelenlegi helyzete. De akkor lássuk, hogy min gondolkodik. Ugye azt már láttuk ott az előbb, hogy a munkával kapcsolatos gondolataiban is problémái vannak, de úgy általában véve min gondolkodik ez a személy, a te szeretett személyed, min gondolkodik? Mi az, amin az ő gondolatai járnak? Nagyon szeretne valakivel beszélni. Egy mély lelki beszélgetésre vágyna, ahol valószínűleg ő ki szeretné önteni a lelkét valakinek, el szeretné mondani a legmélyebb dolgait is, és úgy gondolja, hogyha ezt ő megtehetné, akkor azzal az ő szomorúsága elmúlna, és helyette egy viszonylag kellemes állapot következne be. Na de, rákérdezünk az üzenetnél, hogy ki lenne az, kivel szeretne ő beszélni, kivel szeretné megosztani ezt a nagy lelki problémáját, amiben ő most van. Erre kérnénk szépen most az üzenetre, hogy kivel osztaná meg. Hát... nagyon-nagyon mély benne ez a magányosság, szerencsétlenség érzése, és szeretne, akivel ugye az előbb is kijött már, de most itt is kijött, hogy szeretne ő találkozni valakivel, aki nem más, mint az ő szívehölgye, akit ő a párjának tekint, és ő vele szeretné megosztani. A lelkészre kérnék szépen információt, hogy tudnak-e
mélyen beszélgetni, tehát, hogy lehetséges-e köztük mély beszélgetés, olyan mély, hogy ő ezt a mély lelki fájdalmát meg tudja osztani. Tehát, hogyha igen, ezért kérdeztem. Ezért kérdeztem, mert hogy elvileg lehetséges lenne az, hogy ő elmondja. Gyakorlatilag viszont úgy látom, hogy azok az ő függősége, ami van, az lehetséges, hogy meg fogja akadályozni, még ha sor kerül is erre a találkozásra, akkor is megakadályozhatja, hogy ő megmerjen nyílni ennek a szeretett személynek, viszont nagyon vágyik rá, hogy ezt ő megtegye. Gondolatában mindenképpen. Kérnék még az örvendezésre, hogy mit tudunk meg ezzel kapcsolatosan, mi jelenteni neki ezt az örvendezős állapotot, mit tudunk meg erről. Igen, ismét az jön ki, hogy ennek a jelenlegi nem túl jó vagy helyzetnek, hirtelen, ha vége szakadna, akkor az nagyon örülne neki, viszont nagyon fél, és itt ismét az jön ki, hogy ő nagyon fél attól, hogy ő nyílt kommunikációt folytasson. Ahogy itt is érzékeltem azt, hogy nem biztos, hogy ő megtenni, itt ezekből is láttam, és itt egyértelműen az jön ki, hogy ő nem biztos, hogy élne ezzel a lehetőséggel, mert pillanatnyilag ez az ő belső függése, túlzott ragaszkodása valamihez, a gátjaihoz való túlzott ragaszkodása, ez nem biztos, hogy megengedné az ő számára, hogy megnyíljon ennek a szeretett nőnek, márpedig van egy valaki, akit ő szeretett nőként, akire ő szeretett nőként gondol. De lássuk egyébként, milyen érzések vannak benne, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, milyen érzések vannak benne, mit érez ez a szeretett személy. Mit érez? Ahogy raktam ki, ugye a pénz és a szerencse, meg az örvendezés, hát kicsit ellentmondott ez annak, ami az első kérdésnél volt, de jött is hozzá mindjárt, hogy nagyon-nagyon örülne, és nagyon-nagyon boldog lenne, és akkor még nem láttam, hogy mi következik, de aztán a vége az lett, hogy nagyon-nagyon örülne és boldog lenne, hogyha az ő szeretett személyével egy új kezdetet kezdhetne el. Vagy egy újrakezdést, vagy mindenképpen egy mostanihoz képest egy más minőséget kezdhetne el. És itt akkor rákérdezünk a szerelmes nőre, hogy őről tudunk-e meg valamit, hogy ki ő, mi ő, mit tudhatunk meg erről a szerelmes nőről, mert már megint kijött hát vele kapcsolatosan nem elégedett, már valószínűleg se a találkozás, se a kapcsolatuk minőségével sem elégedett. Két lehetőség van. Az egyik, hogy az ok rá, hogy miért nem elégedett. Az egyik az, hogy ez a szeretett személy ez idősebb, mint ő, és
hirtelen eltűnt a lehetőség az ő kapcsolatukra, vagy eltűntek a lehetőségek a találkozásra, a kapcsolódásra. A másik esetben pedig, hogy megakadályozták a köztük lévő kapcsolatot, és akkor az özvegyasszony az a személy, akinek ebben nagy szerepe volt, hogy megakadályozza a szeretett nőjével való kapcsolódást. És megkérdezem, hogy mit jelent itt az örvendezés, ismét az ő érzéseiben, ugye már látszott, vagy az előbb is kijött, nagyon bizonytalan ez az ember, gondolatban is és érzésekben is, és mind gondolkodik, vajon hát a szerelmen gondolkodik, de nagyon bizonytalan, mély érzései vannak, kétségtelenül vannak neki érzései, kétségtelen, hogy van számára egy nagyon fontos nő, akivel szemben mély érzései vannak, akivel szeretne beszélni, akivel szeretné megújítani a dolgait, de pillanatnyilag ő nincs azon a szinten, tudatszinten, energia vagy rezgés szinten, hogy ő ezt meg tudja valósítani. Na de akkor megkérdezzük, hogy te vagy-e az, aki az ő szíve hölgye. Jó, tehát akkor most azt kérdezzük, hogy a szeretett személy mit gondol, ha rád gondol? Hogyan lát ő téged, hogyan gondol ő te rád? Tehát a szeretett személyed hogyan gondol rád? Mit gondol, ha rád gondol? Ez a szeretett személy hogyan gondol rád? Mit gondol ő veled kapcsolatosan? Hát most az jön, hogy te lennél neki a tökéletes társa, ha lehetne ilyen. Igen, tehát azt mutatják a lapok is. Te lennél a tökéletes társa, de őt valami veszteség érné, hogyha ő ebbe belemenne. Hogyha ezzel ő hajlandó lenne komolyabban elköteleződni melletted, az ő neki veszteséget okozna. Megkérdezem, hogy akkor mi az a veszteség, mit tudhatunk meg róla? Mi az a veszteség az ő veled kapcsolatos gondolataiban? Hát, ha rád gondol, igen, tehát amit először jött, hogy te lennél a tökéletes társa, és a veszteségét nem azt jelenti, hogy ha veled összebútorozna, akkor az neki veszteséget okozna, hanem az a veszteség, hogy nem vagytok együtt, hogy nincs találkozás, hogy távolság van köztetek, hogy kommunikáció sem nagyon van, viszont ti nem vagytok elkötelezett kapcsolatban egymással, tehát nem egy felvállalt kapcsolat van köztetek, de kijöttél így elsőre te, mint szíve hölgye, tehát eddig mindegyik kérdésnél megjelentél, most már tudom mondani, hogy te jelentél meg, tehát az ő gondolatainak és érzéseinek a középpontjában, meg az élete középpontjában is te állsz, úgy tűnik. Nos, akkor megkérdezzük, hogy hogyan érez irántad, bár ugye ezen most én
Ez ilyen álkérdésnek tűnhet, de valójában nem arra vagyok kíváncsi, hogy szeret-e vagy sem, mert ez már kiderült, hanem arra vagyok kíváncsi, hogy egyébként milyen érzéseket táplál iránta. Tehát milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek irántad, te irántad, milyen érzései vannak. Mit érez ő? Mit érez ő? Hát... Hát nem kifejezetten ennyire erre gondoltam, de azt hiszem, hogy ez az ő központi kérdése, hogy nem vagy az életének a része, és ez borzasztó nagyon hiányolja, de úgy érzi, hogy veled együtt lenni is nagyon nagy öröm, és nagyon mély érzések vannak, és nagyon, ez az ember, nem tudom, kire gondolsz, de ő nem mutatja meg ezt ennyire mélyen, hogy így érez. De mi ez a tolvaj? Megkérdezzük itt, hogy mi a tolvaj. Hát, ha erre valami más érzést kapunk, vagy jön ki. Megint a függőséget érzem. Igen, egy olyan ragaszkodást érzékelek ebből, ami már függőségnek mondanám. Tehát lehetséges, hogy úgy érzi, hogy a hozzád való viszonya az már egy toxikus, már ilyen nagyon társfüggőségnek tekinthető dolog. Uh-huh. Megkérdezem azt, hogy akkor fog-e hozzád közeledni a következő 1-2 hétben, vagy így az ünnepek kapcsán ez a szeretett személy fog-e valamit kezdeményezni feléd a következő 1-2 hetes időszakban? Fog-e feléd valamit kezdeményezni ez a személy? Várhatsz-e tőle, számíthatsz-e tőle valamire? Kommunikációra, találkozásra, szóval erre vagyok kíváncsi, hogy mi történik. Hát nagyon bizonytalan, bármi történik. Tehát nagyon szeretne, hogyha váratlanul az érzései megnyilvánulhatnának. Nagyon szeretné kimutatni, nagyon szeretné, hogyha úgy alakulnának a körülmények, hogy így történne valami csoda, ugyanakkor rendkívül bizonytalan. És azt is nagyon szeretné, hogyha lezáródna az a helyzet, hogy nem tudtok találkozni, hogyha befejeződne ennek a bennem lévő félelmek, azok a bizonytalanságok, amik jelenleg benne vannak. Megkérdezem még, hogy mit jelent itt a halál, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan.
a halálra kérnék még. Hát, és a bíróra is kérek. Belepusztul a vágyakozásba. Nagyon-nagyon szeretne hozzád közeledni. Megkérdezem azt, hogy mi akadályozza meg őt ebben. Mi akadályozza, mert ez alapján úgy látszik, hogy nem nagyon lesz találkozás, csak vágyik rá, csak gondolkodik rajta, csak a kívánságaiban szerepel, de mi az, ami megakadályozza őt abban, hogy veled beszéljen, vagy találkozzatok most a következő 1-2 hetes időszakban? Mi az akadálya annak, hogy legyen köztetek bármilyen interakció? Mi az akadálya? Hát lehetséges, hogy van a környezetében egy személy, aki hát a múltjához köti, vagy ahhoz kapcsolódik, és ugyan hátat fordít neki, de nem tud elszakadni tőle. És és a köztetek lévő távolság és akadályként jelenik meg, ami akadályozza mondjuk a kommunikációt is, vagy legalábbis a kommunikáció sem egy akármikor beszélhetünk, akármikor felhívhatlak típusú kommunikáció, hanem ott is van valamilyen olyan akadályozó tényező, hogy mondjuk nem hívhat akármikor, nem beszélhet veled akármikor, vagy te vele, vagy nem képes rá, hogy bármikor kommunikáljatok. Ott is van valamilyen akadály. Az üzenetre kérnék szépen, hogy mi ez az akadály a kommunikációban. Jaj, újra és újra ugyanazok jönnek ki. Ő nagyon fél, nagyon bizonytalan, szerintem magában, leginkább abban, hogy ő méltó-e hozzád. Tehát attól függetlenül, hogy nagyon-nagyon mély érzései vannak, és a környezeti tényezők sem segítenek, de ő neki elsősorban saját magában kellene megtalálni azt a belső erőt, ami ahhoz kellene, hogy ő merjen beszélni veled, merjen bármit tenni. Az özvegyasszonyra is kérnék szépen, hogy mi ez az akadály az ővele kapcsolatosan. Hát, ha nem lenne, akkor rögtön az lenne, hogy egy új újrakezdést, egy új ciklust indítana el az ő szíve hölgye felé, vagyis hát feléd.
ez az akadály tulajdonképpen, és nem tudom, hogy az ő személye hogyan akadályozza meg ezt a szeretett emberedet, de mindenképpen nagyon jelentős szerepe van abban, hogy ő nem mer. Lehetséges, hogy abban is nagy szerepe van, hogy ő így viszonyul magához, tehát, hogy ennyire bizonytalan, ennyire lebecsüli magát, és ez például egy tipikus elcsépeltnek, vagy elcsépelték már ezt a kifejezést, de egy olyan narcisztikusról beszélek, aki valóban egy 10-es skálán legalább egy 6-os, 7-es, aki éveken, évtizedeken keresztül dolgozik azon, hogy a másik személyét azt lebecsülje, hiteltelenítse, hogy ő nem csak a környezete, hanem már ő maga is úgy gondolja, hogy ő nem elég értékes erre a világra sem, sőt, ugye ez ilyen személyek képesek arra is, hogy ezt a lebecsülést, ezt a hiteltelenítést, ezt a negatív energiasugárzást, vagy elvonást, inkább így mondom, hogy energiaelvonást, ezt olyan szintre vigyék, hogy az, akivel szemben ezt elkövetik, ő már az öngyilkos gondolatai is vannak. És elképzelhető, hogy itt is ilyesmiről is szó lehet, ezért van benne ez a mérhetetlenül nagy félelem, ez a nagy bizonytalanság, bátortalanság, és hogyha ilyen helyzetben vagytok, akkor ezzel is kereshettek nyugodtan. Van sajnos erről bőven tapasztalatom, hogy hogyan működnek ezek a dolgok, és mit tudnak emberekkel csinálni az ilyen személyek, és itt nagyon ezt látom. Úgyhogy sok esetben, akik most nézitek ezt a videót, sok esetben a szeretett személyetek egy ilyen próbatétel előtt vagy alatt van, és ez a próbatétel egy nagyon nehéz, egyáltalán élve túlélni a magát, egy ilyen helyzetet is nagyon nehéz. Kilépni belőle meg, hát 10% alatti esély van, és nagyon nagy lelki erőre van szükség hozzá, és nagyon nagy támogatásra valaki más részéről. De, ha ebben, vagy bármiben ilyen egyéni vetésben tudok segíteni, akkor nyugodtan forduljatok hozzám, a leírásban ott vannak az elérhetőségek, és ebben tudok segíteni. Azért remélem, hogy valami haszna mégis volt ennek, hogy most megcsináltuk ezt a videót, megtudtuk belőle, hogy nem azzal van a probléma, hogy a te személyed nem szeret téged, ha mondta, hanem sokkal inkább azzal van, hogy ő neki egy ilyen feladatot adott az élet, amit ezt meg kell oldania. És én azt tapasztaltam, hogy akik képesek ezt megoldani, utána nagyon sokáig sérültek maradnak, viszont olyan különleges erőt szereznek általa, ami aztán a további életükhöz nagyon is fontos. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, ha megnézted. Ha még nem iratkoztál fel, akkor kérlek, iratkozzál fel, lájkolj, azért, hogy minél több emberhez eljusson a videó, megoszthatod a véleményedet is,
akár megírhatod a helyzetedet is. Ha úgy gondolod, mondom, hogy egyéniért is kereshetsz bátran, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!